Welcome to the QFD Group Podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. Az egyik, hanem a legérdekesebb része az auditoknak, ugye a végén az eltérések és az eltéréseknek a listázása. Ugye ez szokta okozni a egyik legnagyobb pszichés nyomást. Van-e valami változás az eltérések megállapításával kapcsolatban? Vannak változások az eltérés megállapítását, illetve majd a későbbi feldolgozását tekintve is. Megnyugtatandó az auditáltakat, egyébként az auditoroknak is okoz ez feszültséget, hogy mit és hogyan azonosítsanak, mit és hogyan soroljanak be. Ami megjelent a tanúsítási szabályzatban most, azon túl, hogy a kisebb és nagyobb eltéréseket változatlanul meg kell állapítani, ugyanazok az irányelvek gyakorlatilag. Tehát ami nem megfelelő termék kiszállításához vezethet, vagy ami a rendszer úgynevezett teljes összeomlásához vezethet, az automatikusan nagyobb eltérés. Itt a rendszer teljes összeomlása, ez az angol total breakdown szó összetételből jön, ami azt jelenti, ha az irányítási rendszernek egy része, illetve a szabványnak egy követelménye nincs átültetve az irányítási rendszerbe, vagy több kisebb eltérés arra mutat, hogy az irányítási rendszer egy része nem működik. Ezt hívják ilyen teljes összeomlásának a rendszernek. Tehát ezek a kategóriák megvannak továbbra is. Ami viszont bejött most, hogy az eltérések megállapításánál figyelembe kell venni a lehetséges következményeket és a lehetséges vagy várható bekövetkezési valószínűséget is. Egy picit ilyen FML megközelítéssel kell ezt szemlélni. Tehát figyelembe kell venni, hogy milyen a súlyosságát, és annak megfelelően lehet aztán utána. Így van. A súlyosság ugye az, hogy mit okozhat az eltérés, és mekkora valószínűséggel fog bekövetkezni ez az esemény. Így van. És akkor a felkövetés, a lezárások, határidők, mondtad, hogy még ebben is van valami. Így van. Hát a legjelentősebb az a nagyobb eltéréseknél van. A nagyobb eltéréseknek a feldolgozási folyamata az eddig úgy nézett ki, hogy 20 napon belül a szervezetnek meg kellett küldeni a tanúsító auditornak az azonnali intézkedéseket, azoknak a lezárásának az igazolását, okelemzést és helyesbítő tevékenységi tervet. Ez a 20 nap, ez 15 napra csökkent, illetve itt visszautalnék arra, amit korábban mondtam, hogy az audit után az auditor nem hagyhatott végleges zárójelentést, először elmegy az audit eredménye a technical reviewerhez, a technical reviewer átnézi, és ő még belenyúlhat és mondhatja azt, hogy ez nem kis eltérés, hanem nagy. Tehát az a lényeg, hogy 15 napon belül fogja a szervezet megkapni az audit zárójelentést. Tehát 15 nap, és akkor itt fel is merül automatikusan a kérdés, hogy oké, de mi van, hogyha a zárójelentés esetleg eltér azoktól az eltérésektől, amit én az audit végén hallottam az auditortól, mert mondjuk a technical reviewer azt mondta, hogy ez és ez az eltérés nem kisebb, hanem nagyobb, akkor a 15 nap az onnan fog indulni. Tehát amikor megkapják a zárójelentést, és esetleg abba más eltérések szerepelnek, mint ami az audit végén ott maradt az eltérés jelentésbe, akkor a 15 nap az onnan indul. Ugye ez egy fontos dolog. Illetve visszakanyarodva az elejére, 15 napon belül a szervezet megküldi az első visszajelzést az auditornak, azonnal intézkedésekről, okelemzésről és helyesbítő tevékenységi tervről. Ezt az auditornak meg kell vizsgálnia, és 15 napon belül, további 15 napon belül el kell fogadnia, vagy addig kell az ügyféllel egyeztetnie, amíg ez elfogadható nem lesz. Ez egy fontos változás. Várjál, 15 nap, amikor lejár a 15 napot, már megegyezés kell, hogy szülessen? Tehát 15 napunk van arra, hogy megegyezést találjunk az auditorral? 15 plusz 15, tehát 15 napon belül megküldi a szervezet a tervet, okelemzés tervet, 15 napon belül az auditorral meg kell egyezniük, hogy akkor ez elfogadható, nem elfogadható, és utána további 30 napja van a szervezetnek arra, hogy ezeket a helyesbítő tevékenységeket bevezesse. Itt már nincs változás, eddig is úgy volt, hogy az audit végétől számított 60 nap, és aztán megint van az auditornak 30 napja arra, hogy nagyobb eltérések esetén ugye helyszíni utóauditot kell lefolytatni, hogy ezt megtegye és lezárja a helyesbítő tevékenységeket. Ami egy nagyon fontos dolog, hogy
helyszíni utóauditra csak akkor mehet ki az auditor, ha már van elfogadott intézkedési terv, illetve az intézkedéseket lezáró bizonyítékokat is elfogadta. Tehát olyan nincs, hogy vakon kimegy az auditor, hogy majd ott helyszínen megnézzük és lezárjuk. Tehát előtte mindent be kell küldeni a szervezetnek, és ha az auditor azt mondja, hogy oké, ez elfogadhatónak néz ki, akkor kimegy a helyszíni utóauditra, és megnézi azt, hogy ezek az intézkedések valóban eredményesen be lettek-e vezetve. Tehát ez mindenképpen két fontos dolog van itt. Ugye az első az, hogy az első intézkedési terv benyújtásának a határideje az 20 napról 15 napra csökkent, ez egy nagyon fontos változás. A másik pedig az, hogy mielőtt az auditor kimegy helyszíni utóauditra, már kellett, hogy lássa a helyesbítő tevékenység lezárását igazoló dokumentumokat, bizonyítékokat, és azt el kellett, hogy fogadja. Tehát ez azt gondolom, hogy mindenképpen jelentős változás. Van egy olyan lehetőség, hogy ha egy intézkedést nem lehet lezárni, nem tud a szervezet lezárni ezen a 60 napon belül, illetve utána még az auditornak ugye rendelkezésére áll plusz még 30 nap, de ha ezt valami miatt nem lehet lezárni, például azért, mert kellett egy új gépet venni, vagy van valamilyen nagyobb volumenű dolog, akkor eddig is lehetőség volt arra, hogy ilyen 100% resolved, open but 100% resolved státuszba kerüljön az eltérés, tehát 100%-ban megoldott, de nyitott státuszban van. Az azt jelenti, hogy a vevőt valamilyen intézkedésekkel megvédik, de az intézkedés bevezetésére, vagy további intézkedések bevezetésére időre van szükség. Ebben az esetben az az új szabály, hogy továbbra is, mint korábban, kell egy helyszíni utóauditot lefolytatni még a következő felügyeleti vagy újratanúsító audit előtt, de csak egyet lehet lefolytatni. Tehát nincs olyan, hogy kimegy az auditor, megnézi, még mindig nincs lezárva, még egy utóauditot csinálunk, kimegy, megnézi, még mindig nincs lezárva, tehát maximum egy utóaudit, illetve, és talán ez a leglényegesebb változás, ha és amennyiben ezeket a határidőket a szervezet nem tartja be, az a tanúsítvány visszavonásával jár. Kvázi automatikusan, vagy? Így van. Tehát ez egy lényeges változás, lényeges szigorítás. Végül egy szerintem sokakat érdekelhető kérdés. Ugye, akik az autóiparban dolgoznak, azok sokszor érzik, hogy a beszállítókkal nem egyszerű sokszor az együttműködés, és joggal teszik fel a kérdést, hogy ha én, mint IATF tanúsított szervezet vagyok, hogy a beszállítóm, aki elvileg szintén IATF tanúsított szervezet, nem ugyanazzal a magatartással, attitűddel, nem ugyanazokat a szolgáltatásokat tudja nyújtani nekem, és bizony elgondolkodunk, hogy az adott beszállítót hogy lehetne egy kicsit egyenesbe tenni. Erre van-e valami lehetőség? Hát ugye alapvetően az IATF szabvány, 16.949-es szabvány 4. fejezete, ami a beszállítókról, illetve a külső forrásból beszerzett termékekről, szolgáltatókról szól. Ott van szó a beszállítók kiválasztásról, felügyeletről, fejlesztésről, és alapvetően ez szerint kell kezelni a beszállítókat, de valóban előfordul az az eset, lehet ilyennel találkozni, amikor tehetetlennek érzi magát a szervezet, és ez el szokott jutni át az IATF-hez is, eljutnak ezek a dolgok, de leggyakrabban az OEM-ek szokták ezt eszkalálni. Tehát amikor ez már az IATF-hez eljut, azok általában autógyártók, és ott általában a Tier 1-es rendszerbeszállítókkal kapcsolatos teljesítmény problémákat szoktak eszkalálni. Most viszont az IATF létrehozott egy internetes felületet, egy internetes portált, amit az összes felügyeleti irodának a honlapjáról gyakorlatilag el lehet érni, tehát bárki felmegy a VDA /QMC.de oldalra, vagy akár az SMMT oldalára, vagy az IAG oldalára, akkor megtalálja ezt az IATF Performance Complaint oldalt, ahol meg lehet adni a problémát, meg le lehet írni tényszerűen, hogy mi történt, hogy történt, és akkor az IATF ennek utána megy. Ez az IATF ennek utána megy, ez ugye azt jelenti, hogy jelzik az adott cégnek, a tanúsítójának, hogy valami probléma van, és amennyiben
szükséges, akár az IATF is beavatkozik valamelyik felügyeleti irodáján keresztül. Tehát most már van arra mód, hogy ha ilyen jellegű kétségek felmerülnek egy cégben, hogy itt van egy IATF tanúsítvánnyal rendelkező cég, és a teljesítménye az nem áll ezzel arányban, akkor adott esetben erre rávilágítsanak. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen a beszélgetést, az interjút. Nektek is köszönjük, hogy hallgattatok minket. Azt azért elmondom, hogy ezzel a témával kapcsolatban a QFD Group készített egy oktatást, vagy szervezünk, van egy oktatásunk is. Ez a 2110-es azonosító számú oktatás, ahol fél napban, ugye, félnapos oktatás, ahol online részletesen elmondjuk sokkal bővebben, sokkal részletesebben és mindenre kiterjedően ezeket a változásokat. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk. Köszönöm szépen!